cini. Azt is. De most a cini-cinit. Nem. De ezt nem ismerjük. A cini-cini. Nem. Az én házam alacsony, van is érte sok bajom. Ha az ajtót kinyitom, leesik a kalapom. Ha az ajtón kimegyek, beverem a fejemet. Cini, cini. Táncol a kis, Józsika. jobbra dől, balra dől, tücsök koma, Egyedül. hegedül. Most a másikat is megkeressük. Várjál, hol van. Olyan. Piros alma, csinga. Nem. Na, akkor ezt nézd csak. Nem. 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 Várjál, megkeressük a te mondó. Azt bizony. De ezt nem ismerjük. Várjál, a másikat keressük meg. Na. Egy megérett a... Nem. Másikot. Na, várjál. Másikot. Még másikat. Akkor mondjuk el apának a hangyásat. Kenyér morzsát vissza. Anya. Segít neki apja. Anya. Sietnek, mert fúj a... Fákat. Nem a fákat, fúj a szél. Fúvó szélből eső kér. Esüki. Igen. Akkor most a fásat. Fújja a szél a Fákat. fákat, letöri az recsi, letöri az ágat, recs. Na most, és csak most ezt. Jókácsot. A rókásat akkor. A rókának nincs nadrágja, mert a posztó nagyon drága. Ha a posztó olcsó volna, a rókán is nadrág. Nézd csak, na most apa. Most csak ezt mondjuk apának, jó? Jaj. Egy. Megy. Megérett a. Megy. 2. Csipke bokor. 3. Te vagy az én. 4. Bizoda nem. 5. Leszállott a. 6. Hasada. Pad. 7. Sáros ez a. 8. Üres a. 9. Kis. 9 kis. Annika, 9 kis. Ferenc. 10 tiszta. Ha nem tiszta, vidd vissza, ott a... Mi van ott, aki megissza? Szamár. Jó. Na most az almásat mondjuk el. Piros, alma, csünga. Szakíts le, te barna. Leszakítom. Megeszem. Mert az almát Helyettem. Szereted?